Na, nem kell aggódni, nem testöreg vizsgálatra készülök. Konyhában vannak fából készült eszközök, amiket hát sajnos el kell mosogatni időnként, és ez árt a fának. Na most én egy kis favédelmet azért szoktam alkalmazni, nem lesz ettől vízálló, de nem pusztul olyan gyorsan. Ezt a receptet egy angol nyelvű asztalos videójából vettem, millióféle van, ez megtetszett nekem, ezt megcsináltam. Ez egy rész méviasz, egy rész lenolaj, egy rész terpentin. Jól kenhető, jól beszívódik, és jól védi a fát. Tudnám, miért a bal kezemre vettem fel a kesztyűt, amikor én jobbkezes vagyok. Bizonyára azért, mert így jobb kézzel ügyesebben fel tudtam adni magamnak a kesztyűt. És akkor hagyjuk néhány órán keresztül beszívódni ezt a rémet. A fanyelőkések gyors halálát okozza a mosogatógép. Hát én soha nem teszem be a mosogatógépbe, viszont azért csak el kell néha mosogatni, és akkor is jót tesz neki ez a védelem. Na, ez vajon micsoda? Ki tudja? Lehet gyorsan válaszolni a kommentben. Nem, ne kommenteljetek, mert úgyis megmondom a megoldást. És ez nem élőadás. A nagyanyám csigacsinálója. Ő ezen annak idején maga gyártotta a csigatésztát. Nem úgy, mint én, aki boltban veszi, de ez egy olyan régiség, amit igyekszem megőrizni. Lehet, hogy még egyszer fogok játékból csigatésztát készíteni. Rendszerint műanyagból készült vágódeszkát használok, vágódeszka. Ez olyan, mint a vasúti betontalpa. De ez annyira jó pofa, ezt szoktam használni. Ennyi rém mára elég is lesz. És akkor ezt a kenőcsöt hagyjuk néhány órán keresztül beszívódni, és utána puharongyal fényesre dörzsöljük. A fa, amennyit be akart szívni, már beszívta, szépen fényesre dörgöljük. Ugye profulónál nem az a fontos, hogy esztétikus legyen, az se árt, de a lényeg az, hogy a fényes felületen a húsdarabkák nem szívódnak bele, nem ragadnak rá,
Jaj, azt is lehetne mondani, hogy miért nem veszek egy műanyag, vagy egy alumínium klopfolót. Mert az szar. Ez jó. Volt alumínium klopfolóm, kidobtam, mert vacakolt, könnyű, egyszer nehezebb volt vele dolgozni, mint ezzel. Műanyag klopfolót meg volt, hogy a boltban megfogtam, és úgy dobtam el, mint a turista a meleg patkót. Ezt a fűszertartót én csináltam, ezt már régen lekezeltem ilyen pasztával, és még mindig nagyon szépen jól néz ki, a por se áll meg rajta. That's all folks!